Szia! Ma kezdem az új munkámat. Ó, milyen izgalmas! Hogy érzed magad? Egy kicsit ideges vagyok, de boldog is. Ez teljesen normális. Remélem, nem fogok hibázni. Jól fogod csinálni. Az elején mindenki hibázik. Ez igaz. Ki fog neked mindent megmutatni? A csapatvezető fog segíteni nekem. Ez jó. Lépésről lépésre fogom megtanulni a munkát. Ez a legjobb módja a kezdésnek. Korán kell érkeznem, ugye? Igen, ez jó ötlet. 8 órakor indulok el otthonról. Jó, így lesz elég időd. Mit vegyek fel? Valami rendezettet és kényelmeset. A sötétkék ingemet fogom felvenni. Az nagyon professzionálisnak hangzik. Vigyek magammal valamit? Csak egy jegyzetfüzetet és egy tollat. Rendben. Ma este bepakolom a táskámat. Sok szerencsét az első munkanapodon.